Na, üdv mindenkinek! Szeretnék mindenkinek bemutatni egy Minecraft szervert. A neve Kelbridge MC. IP a leírásban lesz majd. Jelenleg még nincs kész a szerver teljesen. Jelenleg ennyi balkot lehet találni a szerveren. Lesz majd még, persze. Na, hogy is kezdjem akkor? TGF az van, igen, de jelenleg a szerveren whitelista van, az van kapcsolva. Így, ha valaki szeretne felvételizni, az Facebookon a Kelbridge MC csoportban megteheti. Oda kell jelentkezni, és akkor felveszünk a csoportba. A tulajdonos Boros Csilla. Igen, lány. Nagyon kedves minden. A tulajhelyettes Dániel Lengyel. Ő fiú. Igen. És kedves, nagyon rendes. Az adminok szintén jó fejek, stafok is jó fejek, úgyhogy. De van felvétel persze. Kell építész, felépítész, helper is kellenek. Úgyhogy igen. Na. Meg ha van jó konfigos, az is. Így van. Bármikor. Voltak konfigosok, 2 is, csak ezeket a szervert elbaszták, vagyis az építményeket rajta a szerveren. Na igen, a szerveren mit kell tudni? Van MyPad funkció, Skype PvP, Cerbere bazár, akkor munka lehetőség, nagyon sok minden. Akkor még mit kell tudni? Igen, a szerver 1.7.2-es verzión fut, de megy a 1.7.5-ös verzióval is. Igen, vannak warptelkek, ugyanúgy lehet, van vadon 1, vadon 2. Azt is bemutatom nektek szívesen. Bocs, hogyha laggolok, csak a bandicam-mel veszem felfelé, és még nem igen értem még bele ebbe a kis felvő progiba. Ez itt a vadon 1, az a sima vadon. Vadon span minden. Ez itt a vadon 2. Úgyhogy elérhetőségeket majd a leírásban fogok tenni. Lesz Skype cím, Facebook oldal elérhetőség, meg hamarosan lesz majd TeamSpeak szoba is, TS3 szoba is.
Akkor mi a fontos tudnivaló? Hát, amit annyira kellett, azt elmondtam. De igen, akik a szervet eddig csinálták. A tulajdonos Boros Csilla, a tulajdonhelyettes Dániel Lengyel, admin Rabon, Budai Dániel, vannak még jó páran, sem tudom nekik a nevét. Bocsi, vagy elnézést kérek ezért. Igen, Kelbridge MC. Na, most miért? Akkor... Ennyi. Ezen a szerveren sok újdonság van, ugye egyedi spanok, telexpan, van PvP aréna, vannak akadályok, nagyon sok minden van. Van börtön, bánya, fatelep, adminház, spliff, állatfarm, rangok, enchant, cápajáték, piac, pokol, payball, kvíz. De még nincs még kész, úgyhogy lesz még több minden is. Remélem, hogy tetszett nektek ez a videó, vagy érdeklődés a szerver iránt. Ugye persze leírás az a videó alatt lesz. De amit látjátok, most csak én vagyok fent. Úgyhogy... Csak TGF az van, lehet jelentkezni a Kelbridge MC csoportban. Illetve, hogyha a YouTube a videó alatt írtak a nevet nekem, hogy mi a Facebook nevetek, én megkeresnek és bevesznek a csoportba benneteket. És nyugodtan lehet írni. Ugye kell helper, kell admin, staff, építész, főépítész. Úgyhogy igen, van TGF. De jelenleg még vártlista van, úgyhogy van megkérdem a kedves tulaj kisasszonyt, és akkor kikapcsolja addig a vártlistát, amíg jöttek felvételizni. Na. Köszönöm szépen, hogy végignéztétek ezt a videót. További szép napot nektek. Sziasztok!